Történelemtanárok Egyletének van egy történelmi tévhitekkel foglalkozó oldala, a tényleg.com, melyet főszerkesztő elődöm, Lőrinc László kezdett el tartalommal megtölteni. Ezért volt számomra érdekes, vagy számunkra érdekes, amikor föltűnt, hogy a felvidéki, szlovákiai magyar hírportál, a Gyenyik-ennek a napunk hírportálja elkezdett foglalkozni a szlovák-magyar közös múltnak a hasonló mítoszaival, történelmi tévhiteivel mindkét oldalon. Itt vagyunk a napunk szerkesztőségében, Pozsonyban, ami egyúttal a Gyenyik-en napilapnak a szerkesztősége, ugye mi egy szlovák napilapnak vagyunk a testvérlapja, a napunk.sk hírportál. Hát a TTL-vel úgy kerültünk kapcsolatban, hogy nekünk már megjelent két magazinunk, 2022-ben és 2023-ban, és akkor tulajdonképpen Miklósi Laci a TTL-től egyszer fölhívott engem, hogy tetszenek neki ezek a magazinok, és ők is csinálnak egy hasonló dolgot, a tényleg.com nevű portált, mivel hogy a mi első két magazinunk is kifejezetten a történelmi tévhitekről szólt, a történelmi tévhiteknek a magyarázatairól, szlovák-magyar relációban, és a tényleg.com az ő honlapjuk is a történelmi tévhiteket magyarázza és tulajdonképpen teszi helyre, és így jött tulajdonképpen az ötlet, hogy valahogy együttműködhetnénk. Igen, egy Erasmus Plus projektre pályáztunk közösen kitaláltuk, hogy mi lenne az a projekt, amit együtt megcsinálnánk a Történelemtanárok Egyletével, hogyan fednénk le a szlovákiai, a magyarországi és a szlovákiai magyar térségeket olyan módon, hogy a történelmi tévhiteket, a hasonlóságokat, a különbségeket az olvasók elé tárjuk, hogyan tudjuk bevonni a középiskolákat ebbe a projektbe, és akkor egy közös gondolkozás után sikeresek voltunk ennek a projektnek a megpályázásában, és aztán 2 éven keresztül folyamatosan együtt dolgoztunk. Mindent közösen csináltunk. A pályázatnak a kidolgozását, minden egyes tevékenységnek a megvalósítását. A közös munkánknak a kézzelfogható gyümölcse a 2 magazin, amelyet a főszerkesztő Szalai Zoltán gründolt össze. 2 évben 2 magazin készült. Az egyik azzal foglalkozott az első, hogy miért kevertek a kultúráink, ez is volt a címe. Ebben a magazinban olyan kérdésekre összpontosítottunk, amelyek a szlovák és a magyar kultúrát összekötik. Tehát itt nagyon különböző témákat érintettünk, a zenétől, a gasztronómián keresztül, a nyelvig, igen, és tényleg olyan témákat, amelyekről úgy valamelyest lehet, hogy tudomásunk is van, de ritkán megyünk bele a részletekbe. Csak például érdekes a szlovák himnusznak a története, ami egy olyan dallamra épül, ami a magyar népdalkincsben is szerepel. És sokan a magyarok közül úgy tartják, hogy a szlovákok a magyaroktól lopták el a himnuszukat, és hát itt is például ezt is helyre tesszük ezt a mítoszt, hogy itt tulajdonképpen ez a dallam, ez több nemzetnek a népdal kincsében is ott van, tehát nem mondhatjuk azt, hogy ez csak magyar, vagy csak szlovák, vagy csak lengyel, vagy csak gorál, tehát hogy ez több különböző népcsoportnak is ott van a saját nemzeti emlékezetében és a népdal kincsében. A másik magazinunk, amelyik pedig idén, 2025-ben jelent meg, az pedig a szlovák-magyar történelemnek a pozitív és a negatív oldalaira összpontosít, tehát hogy 10 olyan történetet dolgoztunk fel, amelyek vagy az ilyen fénypontjai a szlovák-magyar kapcsolatoknak, vagy árnypontjai. Itt is olyanokat válogattunk, amelyekről valamit tudunk általában, így a hétköznapi ember szintjén mondjuk, de nem eleget ahhoz, hogy jobban megértsük ezeket az eseményeket, és hát vannak olyanok is, amelyek pedig már így eltűntek a történelem homályában, és valahol ott dolgoznak még talán a kollektív tudatalattiban, hogyha használtak egy ilyen kifejezést, de inkább csak annyi maradt meg belőlük, hogy igen, megalapozott az, hogy mi utáljuk egymást, és hogy vannak valamilyen sérelmek, de az, hogy miért történt, azt nem mindig értjük.
magazinok kapcsán még fontos elmondani, hogy mindegyik anyagunk szakemberekkel együttműködve készült, ezt szeretem mindig hangsúlyozni, mert újságírók írják a cikkeket, de minden cikkünk elkészítésekor konzultálunk történészekkel, és utólag is ellenőrzik a történészek a cikkeinket. Mivel hogy tényleg iskolákban és több száz iskolában, sok ezer példányba kimennek ezek a magazinok, ezért nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy tárgyi hibák ne kerüljenek bele, és egyáltalán nagyon pontosak legyenek ezek a cikkek. Az elmúlt években nem is jött egyetlen egyszer se olyan visszajelzés, hogy valamilyen tárgyi hiba lett volna a bármelyik cikkünkben, bármelyik magazinban. Teljesen ingyenesen rendelkezésre bocsátottuk a történelem tanároknak Szlovákiában, szlovákiai magyar középiskolákban és magyarországi középiskolákban, hogyha szeretnék, akkor ezt a kétnyelvű magazinunkat, aminek az egyik oldala magyar nyelvű, a másik oldalról szlovák nyelvű, felhasználhatják a történelem oktatásban. Ebben is együttműködtünk, közösen dolgoztuk ki a koncepcióját a történelemtanárok egyletével, továbbá ők effektíve az oktatáshoz alkalmas feladatokat is írtak, amelyek szerepelnek ezekben a magazinokban, és közzétettük, hogy erre jelentkezhetnek középiskolák, hogy ha szeretnék beilleszteni a kurikulumba, ingyen hozzájuthatnak, és elementáris érdeklődés volt, tehát igaziból minket is meglepett. Szlovákiából 574 intézmény, 80 szlovákiai magyar iskola és 54 magyarországi iskola jelezte az igényét, tehát ez több mint közel 700 intézmény, amely valamilyen módon, hát így közvetve nem jutottunk el ennyi intézménybe személyesen, de a tartalmaink, illetve ez a nagyon fontos üzenet, a történelmi tények fontossága, és egyáltalán a tények fontossága és a minőségi, közérthető, fogyasztható újságírás fontossága azért nagyon sok-sok ezer diákhoz eljutott a sok száz intézményen keresztül. Talán annyit tennék még hozzá, hogy nagyon jó visszhangokat kaptunk a történelem tanároktól, mert nagyon sok helyen azt mondták nekünk, hogy tényleg egy hiánypótló anyagról van szó, amit elkészítettünk, azért is, mert a szlovák-magyar kapcsolatokról ilyen szinten nem jutnak hozzá ilyen típusú anyagokhoz a történelemtanárok, és hogy tulajdonképpen miközben nagyon fontos témákról van szó, amelyek tényleg akár a hétköznapokban is megjelennek gyakran, és tényleg a diákok számára is olyan fontos témákról van szó, amelyek mellett vagy ellen néha jó, hogyha tudnak érvelni például. Különös tekintettel a szlovákiai magyarokra, tehát hogy akik kisebbségben élnek, azok számára tényleg néha létfontosságú az, hogy az ilyen típusú témákra valahogy reagálni tudjanak, vagy egyáltalán megértsék azt, hogy miért vannak például bizonyos történelmi eseményekre más narratívák, más szempontok szlovák és magyar oldalon. És ez nagyon kevéssé jelenik meg a történelem oktatásban, már csak azért is, mert a történelem oktatás úgy, ahogy be van állítva, mind a két országban elég régi módi. Tehát, hogy elég élnek ezek a, hát úgymond nacionalista megközelítések, és ilyen 19. századi, kicsit ilyen nemzetépítő jellegű megközelítések, és hát mi ezen próbáltunk olyan szempontból túllépni, hogy nyilván nem az a célunk, hogy most valamiféle nemzetellenes tevékenységet végezzünk, de nagyon fontos az, hogy a két szempont megjelenjen az oktatásban, mert néha vannak olyan témák, amelyeknél nem tudunk konszenzusra jutni, hanem azt tudjuk megtenni, hogy elmagyarázzuk, hogy a másik oldal hogyan lát egy eseményt, és miért lehet az, hogy egy esemény az egyik oldal számára egy nemzeti tragédia, a másik oldal számára pedig egy nagy győzelem, és így emlékeznek. Aki kisebbségben él, az néha így két malomkő között őrlődik ezekkel a dolgokkal kapcsolatban, és hogyha nem érti meg azt, hogy a másik miért úgy látja, ahogy, akkor nagy problémái lehetnek, akár tényleg egy nem tudom, munkahelyen, hogyha találkozik emberekkel és beszélget erről, vagy bármilyen közegben, ahol egyszerűen más nemzetiségű emberekkel találkozik, vagy akár külföldön is, hogyha el kell magyarázni azt, hogy például, hogy mit jelent az, hogy szlovákiai magyar valaki, ez azért néha problematikus szokott lenni elmagyarázni. A tényleg oldalunkon több apró vagy hosszabb, rövidebb cikket is megjelentettünk, szintén szlovák-magyar közös múlt témában. Emellett közös podcast adásokat is készítettünk. Van olyan, ami szlovákiai magyar iskolaigazgatóval készült. Beszélgető társam Kulcsár Mónika, a pozsonyi magyar tannyelvű alapiskola és gimnázium igazgatóhelyettese,
magyar nyelv és irodalom, valamint történelem szakos tanár. A Történelem Tanárok Egylete és a Denik N Napunk hírportál szlovák-magyar közösmúlt projektje keretében ma arról beszélgetünk, hogy mit és hogyan tanulnak a szlovákiai magyar diákok történelemből. Beszélgettünk Szalai Zoltánnal is a kisebbségi helyzetről, azt, hogy ő maga, mint diák, hogyan élte meg a felnövekvést, és hogyan hatott a történelem szemléletére az, hogy ő felvidéki magyar diákként nevelkedett. És hát a kedvencünk azok a pilot órák voltak, amikor közösen, vagy Munkverával, vagy Szalai Zoltánnal elmentünk szlovákiai vagy magyarországi gimnáziumokba, és ott próbáltunk meg beszélgetni a gyerekekkel ezekről a tévhitekről. Amit mi közzétettünk, így derül ki, hogy működik. Ráadásul olyan diákok között, akiket akkor láttunk először. Nekem néhány hete volt egy ilyen élményem, Balázsnak többször. Azért nehéz a jeget megtörni. De minden egyes esetben eljutottunk odáig, hogy a gyerekek úgy jöttek ki az óráról, hogy hú, ez jó volt. Én például Miskolcon voltam egy olyan középiskolában, ahol Bárány Balázs történésszel, történelemtanárral, amely iskolában, egyébként ez egy szakgimnázium volt, azt hiszem, hogy egészségügyi területre képzik a diákokat. Szóval én ott azt láttam, hogy egy teljesen új univerzumot nyitunk ki azzal, hogy megmutatjuk. Balázs beszélt a történelmi tévhitekről, én beszéltem, egy kicsi ilyen médiaműveltségi bevezetőt tartottam, és azután magáról a tényellenőrzés tudományáról beszéltem, és tényleg úgy tűnt, hogy nagyon új terepekre vesztünk, és ez már önmagában egy jó eredmény, hogy olyasmit hallanak a diákok egy kelet-magyarországi szakgimnáziumban, amit korábban még nem hallottak. Én Cegléden voltam egy technikumban, ami azért is volt különösen érdekes, mert Ceglédet és Pozsonyt összeköti egy nagyon fontos dolog, hogy Cegléden van az egyik leghíresebb pozsonyi erkély kiállítva, és végre láthatom ezt az erkélyt, a helyi református általános iskolának az udvarán van ez az erkély. Ez az erkély, igen, ott van egy erkély. Oda vitték ezt az erkélyt, mert ez Pozsonyban volt, az egyik szállodának volt ez az erkély, annak a szállodának, amelynek az erkélyéről Kossuth Lajos kihirdette az áprilisi törvényeket 1848-ban, és ezt az épületet lerombolták aztán itt Pozsonyban, és ugye Ceglét Kossuth Lajosnak a városa, és ezért nekik sikerült megkaparintaniuk ezt az erkélyt. Ez az erkély maradt meg ebből az épületből. És hát ott az ottani technikumban is nagyon színvonalas történelmi oktatás folyik egyébként. Én számomra ez egy nagyon kellemes meglepetés volt. A Történelemtanárok Egyletének a tagjaként értesültem erről a programról, a Napunk és a Történelemtanárok Egylete közös programjáról. Az iskolánkban Cegléden a Közgazdasági és Informatikai Technikumban valósult meg ez 2025 áprilisában. 2 óra volt, az egy 11-es és egy 10-es osztályhoz jöttek be, és azt tapasztalom, hogyha a történelmi témára a diákok az interneten keresnek bármit is, akkor először tévtanúk, legendák jönnek föl, és nem pedig a valós történelmi tudás. Tehát jó volt, hogy rádöbbentette őket arra, hogy nagyon oda kell figyelni ezeknél a témáknál. A másik pedig, ami különleges volt, ez a magyar-szlovák viszonylat, mert azért itt az Alföld közepén azt szoktuk meg, hogy itt a magyar szemszögből nézünk mindent, és nagyon jó volt azt látni, hogy ugyanannak a témának más szempontból más értékelése is lehetséges. Amikor a program véget ért, akkor a későbbi történelmi órákon a csernovai sortüzet dolgoztuk föl a napunknak a cikke alapján, meg azok alapján, a szempontok alapján, amik ott meg voltak adva, és nagyon jól működött ez a dolog. Nagyon jó volt az újságcikk alapján látni azt, hogy többféleképpen is meg lehet ugyanazt az információt mutatni, és azt gondolom, hogy a diákok számára ez tanulságos akkor, amikor ilyen vitás kérdéseket, akár nemzetek vagy országok közti vitás kérdéseket dolgozunk föl. Voltunk az én alma máteremben is itt Pozsonyban az itteni Duna utcai Magyar Gimnáziumban, aminek például olyan következményei is lettek, hogy például az egyik diáklánnyal, aki ott volt az egyik ilyen óránkon, Bihariová Bianca, ővel azóta is együttműködünk, és több cikke is jelent meg azóta a Napunkban. Az egész világon az egyik legnagyobb kihívás
hogy arra legyünk felkészültek, és nekünk, tanároknak, arra kell felkészítenünk a diákjainkat, hogy próbáljanak meg különbséget tenni a hiteles hír és az álhír között, a fake news és a tényeken alapuló hírek között. És nincs ez másképp a történelemben sem. Ez egy szemléletformálás és egy gyakorlat. És ez az egész program ezért is rettentő fontos, hogy napjaink egyik legnagyobb kihívására hívja fel a figyelmet, és hogy milyen módszerekkel lehet ebben előrelépni. És természetesen a fake news mellett egy régi podgyászát kell itt a magyar történelmi gondolkodásnak gyakorlatilag egy kicsit kicsomagolnunk, ami a szomszéd népekkel való viszony. Ez a két nép 1000 évig egymás mellett nagyon jól el volt. Petőfi családja még szlovák identitású volt. Ő volt az első generációs értelmiségi abban a családban, aki már magyarnak identifikálta magát. Ha a legnagyobb magyar költő gyakorlatilag ezt meg tudta lépni, úgyhogy nem megtagadta a családja múltját, hanem gyakorlatilag összeölelkezett benne a szlovák meg a magyar, akkor ezt ma is meg tudjuk lépni. Több bennünk a közös, mint ami elválaszt. Természetesen azt is meg kellett tennünk, hogy a tényleg oldalunkon ne csak magyar nyelven jelenjenek meg a cikkek, hanem el lehessen olvasni számos írást angolul, mert hogy nyelvesítve lett az oldal, többek között angolra és szlovákra. Így lehetséges az, hogy azt reméljük, hogy szlovák-magyar dimenzióban is, akár szlovák kollégák is használhatják, konkrétan, vagy ennek alapján adaptálva más területen is, illetve Európa bármely országában, sőt, a világ bármely országában. Ki lehet próbálni, hogy ott működik-e, és hogy működik ez a módszer. Akit érdekel a szlovák-magyar kapcsolatoknak a világa, és egyáltalán a közép-európai régiónak a története, annak szerintem érdemes visszanéznie is ezt a konferenciát, aminek az anyagai ott vannak a YouTube-on. Az előadásom címe tehát Szlovák volt-e Kossuth Lajos. Ez minden bizonnyal meglepő lehet, talán kétszeresen is, hiszen egyrészt a választ tudjuk, ez nyilvánvaló, Kossuth Lajos a legnagyobb magyarok egyike volt, és csak azért nem a legnagyobb magyar, mert még azt is ő határozta meg, hogy kit tartsunk a legnagyobb magyarnak. Ugye Széchenyit érte ez a megtiszteltetés. Tehát a címbeli kérdésre rögtön egy határozott nem a válasz. Másrészt akkor mégis miről fog szólni ez a 20 perces előadás. Nos, az előadásban Kossuth Lajos családjának, elsősorban nemesi apai felmenőinek a történeten keresztül egy olyan világot szeretnék megmutatni, ami nem csak hogy ténylegesen létezett, de a 19. századi Magyarország egyik nagyon is jellemző tényezője, jelensége volt, amivel ennek ellenére biztosan nem sokszor találkozhatunk a tankönyvek lapjain. Ez pedig, ahogy Szarka László is említette már, a magyarul nem beszélő magyar nemesség elfeledett a magyar nemzeti emlékezetből talán nem is minden szándékosság nélkül kifelejtett világa. Ez volt a záró eseménye is, hát a korona ékszere tulajdonképpen. Itt mindegyik előadás gyakorlatilag egy csemege a téma iránt érdeklődőknek. A kiválasztást azt úgy próbáltuk meg gyakorlatilag végrehajtani, hogy kik legyenek az előadók, hogy olyan történészek, akik a hazai közönség előtt is azért ismertek, mint Szarka László vagy Simon Attila, akik ugyan szlovákiai magyar történészek, de itthon is publikálnak, itthon is aktív történészként, arcként ismertek. Miközben a téma legkiválóbb szakértői. Így van, és szlovák történészt is hívtunk, és pont ugye egészségügyi okokból nem tudott eljönni, viszont volt olyan kedves, hogy az előadás szövegét elküldte, úgyhogy azt föl tudtuk olvasni a konferencián.
és hát ha itt korona ékszerről van szó, akkor a gyémánt tetején ez szerintem a kerekasztal beszélgetés volt, ahol szintén próbáltunk vegyesen média személyiségtől kezdve történészen át olyan arcokat egymás mellé ültetni, akiknek kicsit eltérő is a fókusza, de mégis szerintünk ugyanazt gondolják értékekről és magáról a történetről is, hogy itt van két nép, amelyik 1000 évig egymás mellett élt, próbáljunk meg a közös dolgokra fókuszálni, nem úgy, hogy a sérelmeket, azokat a szőnyeg alá söpörjük, nem úgy, hogy azokat lekicsinyeljük és nem tartjuk fontos dolognak, hanem mégis ezekkel együtt elemezni ezt hát hogy mondta a Jakab Gyuri, hogy egy hosszú házasság, ami tele van nagyon komoly válságokkal és problémákkal. Nagyon-nagyon kritikát gyakorolnék magyar oldalról, hogy ugye pont ezt a nemzetiségi múltat tüntette el a dualizmus idején a magyar történelem szemlélet, ami azóta se változott, tehát amit én szoktam mondani, hogy nekem a Trianon attól tragikus, hogy a szlovén meg a ruszin őseimet nem tudom kellőképpen képviselni, ha jó magyar ember akarok lenni. Ma viszont engem az riadalommal tölt el, és ez már egy másik történet, hogy egy ugyanilyen kisajátítás folyik Szlovákiában, tehát a magyar múltat elkezdték, most megint voltunk viszonylag hosszabban Kelet-Szlovákiában, tehát hogy ezt a komplementer helyzetet kellene, ezt az osztozkodás helyzetet kellene, és nyilván ez egy idealizmus, amit itt csinálunk, de valamilyen formában tudatosítani mind a két oldalról. És talán még egy észrevétel, hogy a projekt az azért így önmagán túl is vert hullámokat, mert nem csak, hogy sok száz iskolába eljutott, de volt egy izgalmas média érdeklődés rajtunk kívül is a projekt iránt, tehát például a Magyarországi Válasz Online-on volt egy hosszabb podcast műsor a projektről, újságok megírták, hogy ingyenesen elérhető középiskolák számára ez a lehetőség, mert viszonylag kevés ilyen van, és hírértékűnek számított, hogy egy magyarországi és egy szlovákiai szervezet összefogva közösen a tények ellenőrzéséről és a történelmi tévhitek helyretételéről közösen egy projektet indít. Meghatározó, hogy megtettük az első lépést. És azt reméljük, hogy ezt további lépések követik. Mi szívesen mennénk tovább ezen az úton, reméljük, hogy lesz kikkel, és bízunk benne, hogy erre lesz alkalmunk. A táncra a felkérés megtörtént.